Bagi Renáta pszichológus, vártam a nézői hívásokat. Gondolom, hogy sokakat érint és sokakat mozgat egyébként ez a téma, nevezetesen mégpedig az, hogy mikor eszünk, mikor választjuk azt az utat a boldogság kereséséhez, hogy nyitogatjuk a hűtőnket gyakorlatilag naposzat. Ilyen napon, igen. És igazából én így a műsor ideje alatt gondolkodtam, tehát szerintem különbséget kellene tennünk a között, hogy akkor eszünk-e, amikor éppen egy olyan időszakunkat éljük, amikor teljesen stresszben vagyunk, és a között is egyébként, mert nyilván van, aki teljes stresszben már nem tud enni, és hogyha csak azért nem eszünk, mert egyszerűen annyira ebben a mondjuk rossz lelkiállapotban? Igen, tehát a szomorú vagy, igen, hogyha szomorú vagy, akkor eszel, tehát a kettőt külön kellene választanunk valahogy. A stresszt és a szomorúság. Igen. Ez nem ugyanaz a kettő. Nem ugyanaz. Köszönöm, hogy a gondolatokban olvasol. Igen, valóban nem ugyanaz, mert hogy itt az evésnek is más a célja. Tehát, hogyha például azért teszünk, mert nagyon stresszelünk, akkor annak van egy olyan fajta nyugtató funkciója is, hogy valamit úgy csinál az ember a kezével, a szájával, főleg ha valaki kicsit ilyen orálisan fixált, akkor a dohányzás, a nyalóka, a rágás, a rágózás, az evés, ezek ilyen nyugtató tevékenységek. A szomorúságnál ott még inkább egy ilyen kicsit ilyen vigasztalója, léleksimogató jellege van. Tehát, hogy más dolgokat is eszünk egyébként. A jó lakottság érzése. Nem az, ami igazából, meg a finom étel, a finom ízek az, ami a boldogságot. Igen, tehát a szomorúság esetén inkább az, a stresszevésnél, meg ott csak nem is figyelünk oda, tehát inkább csak az, hogy rágjunk valamit, gyorsan be kell belezni, meg se rágezni, mert azért utána van a hasfájás, mi mennyinek. Milyen telefonok érkeztek leginkább? Hát főleg inkább afelől érdeklődtek, hogy mit lehet csinálni akkor, hogyha az ember azon kapja magát, hogy elindul egy ilyen spirálon lefelé, és hogy eszik, és nem tudja abba hagyni, hogy ilyenkor mi az, ami segíthet, vagy vannak-e olyan technikák, praktikák, amik ilyenkor beválnak. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan probléma, amit két oldalról kell megközelíteni. Tehát egyfelől nyilván egy önismereti oldalról, akár egy terápián keresztül, vagy egy csoporton keresztül, hogy ugye azokat az okokat fel tudjuk tárni, hogy mi váltja ki ezt, milyen helyzetben, milyen lelkiállapotban, milyen körülményei vannak annak, hogy valaki mondjuk ilyen falásrohamok közepén találja magát. A másik pedig, hogy meg kell tanulni menedzselni is ezt a problémát, tehát hogy megakadályozni, megelőzni. Hát a lényeg, hogy van rá megoldás talán. Van, igen, egy kicsit komplex, de hogy lehet segítséget kérni, és hogy abszolút lehet menedzselni. Van jó út erre. Igen. Nagyon szépen köszönjük. Én is köszönöm.